Ez az éberkombi felsőbb kell biztos. Hát itt most már benn van az önző. Bom digi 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 bom digi bom. Nem tudom, mivel táplálkozhatnak itt a krokodilok. Ott volt a rajzom. Mindenféle kis szart. Annak ott ki volt írva a rajzom. Hát szerintem azok etetőhelyek lehetnek, ahol tanyáznak. Ja. Igaz? Hát ott az ilyenél, hogy ott volt, hallod meg ez a másik kormorán is. Igen. És akkor ott vannak, és akkor ki vannak elégítve a látogatók is, mert nem lehetne állatot látni, nem mennének oda. Jó. Most már elég, jó? Hideg. Hát ott 800 fok van. A levegőre. Ám itt az álmosság. Megitted a kávét? Nem nyúlk át ki az ablakon, ugye? Nem? Meg. Azt a mekkora pogácsot csattant ide. Nagyon gyorsan. Visszamenjen. Nem is biztos, Nem. hogy van homokozó, már ezen a játszótéren sem volt. Nem, mert nem, majd holnap hozzuk, mert akkor megyünk a partra. Most nem lesz homokozó. De olyat már olvastam, vagy láttam a tévében innen Floridáról, hogy elindult valami, mit tudom én, hova biciklizni valaki, és akkor nem találták napokig, aztán egyes darabjait, igen, nem megették a krokodilok. Kitette tönkre a prizmában. A szél. Vizet hoztál be most? Adsz egy kortyot. Jó helyen vagy ott a csávónak a benzine, mert itt van a benzinkút 300 méter.
nem bírt elmenni. Kell még a víz már? Ó, micsoda krokodiltó. Meg azt is láttam a Itt egy ember. tévében, hogy olyan jó 4 méteres krokodil találtak a városba, és akkor rákötözték egy teherautó platójára, meglocsolgatták, meg vizes izébe tekergették, és visszavitték az élőhelyére. Melyik porról csatornát nézed? Herre! Öröm! Jó ide! Ja, nem kell venni, de szar vagyok. De szar! Mert a gyerekek előtt. Állandóan ezt csinálja. Aztán nem csodálkozom. Mondd azt, hogy kaki. Szegény Dazsa. Szerencsénk voltunk, hogy nem kaptuk itt pirosat, mert a kamerán egész unalmas lett volna visszanézni, de olyan hosszú a pirosán. Csak azért veszem Ez föl. megy, és egy... Igen? Csak azért veszem föl, mert mindig arra gondoltam, hogy tök jó lenne egyszer megnézni, tudod, hogy lemegyünk a vízre. Meg aki nem látta, legyen fogalma róla, hogy milyen. Ó, de jó közben. Flamingo. Vajon élnek szabadban ilyen rózsaszín flamingók? Biztos. Valahol. Ott maradt, de gördeszkás. Csákomák. Baloldali közlekedés van a Bahamárban. Hát még jó, hogy nem fogunk vezetni, nem? Ja. Nem bántséget. Képzett ennyire. Például Ciao, mi az? Motor, bicikli van le? Azt a elektromos bicikli van le. Elektromos roller bicikli. Azt tudám, az a Ciao valami. De jó volt, nem? Hát valamit majd vesz, és valamit ad nekik velük, és 4 ilyen, hogyan tudnám De a biciklire nem lehet, az én biciklimre nem lehet kapni valami elektromos. De lehet. Kicsi. Még benzinest is.
Miért nem tudod hajtani? Benzine. Hát, hogy messzebbre el tudjak menni, vagy nincs kedvem vissza evezni, hülye vagyok. Nem megy dolgozni. Lehetséges, hogy lehet. Nekem a jelen. A télapó volt a Oda nézd, mi van ott! Flamingo. Egy hatalmas rózsaszín gólya. Hát nekem jobban tetszik, hogy az gólya. Főleg, hogy rózsaszín. El Pescador. Olasz étterem. El Pescador. Ez a spanyol név inkább, nem? Mindenki egy harcos. Elvesztettemre jó a missing. Na, az eltűnt. Az hiányzik. Az hiányzik. Missing jó hiányzik. Ezek Jó, nem tudom. A Lost az a... Lost? El akarsz vezíteni valamit? Nem. Jó. Ez a belváros? Aha. Igen. Itt van valahol a könyvtár. Mert a Simoddal azt kerestük fél napig. Mindenhová elmentünk, már Kínumba. Már tökre felnéztünk, volt egy kis térkép. A buszpályaudvarnak a... hogy mennek a buszok. Csak ott lehet kapni Aha. mindenféle. Hát most itt hol tegyék érde? Oda megyünk. Ott blokk. Milyen lok? Blokk. Ja. Édes jó Istenem, minek azok a felemnek? Mik? Amalfi. Ó, közeledünk a tenger felé. Nagyon szép a Itt van a Hondád, anya! Integes neki. Kivike édes, sokat Aztán láttam már kell már. menni a lombod. Ja, és akkor vagy arról, és akkor utána vissza meg balra. Hamar ide értünk most, nem? Igen. Nem voltak ilyen pirosak. Itt a szobor, mama. Igen, de jó. Na, teljesen ugyanez, de nem tudom, ki csinálhatta, de Barcelonában is van egy belőle. Detto? Detto, ugyanez, arról a fotón. Mennyi sok hajó van itt, Fanni, ezt tetszeni fog. Hogy el kell de arra kell állni. Hello. Kamerák is vannak itt. Mács. Sorolják. Itt max 3 órát lehet állni, be kell állítani a telefont. Hogy szóljon majd. Neki menjen meg a betondarabnak.
De elvileg hamarabb kéne megállnunk, nem? De miért próbálkozunk? Hát már Hát mert akkor nem lök ki a segge.